Kérik az emberektől, hogy aki bajba jutott hajléktalant lát, hívja a diszpécser szolgálatot. Járványszerűen terjed a és nem csak Magyarországon, hanem a környező országokban is. Jelenleg akkora az érdeklődés a vakcinák iránt, hogy a készletek szinte teljesen elfogytak. A Nemzeti Népegészségügyi Központ azt ígéri, hogy a hétvégén újabb szállítmány érkezik, ami a jövő hét elejétől már a Vatikákban lesz. Ismernünk kell a múltat ahhoz, hogy felnőhessünk a jövőhöz, hangsúlyozta a Külügyminisztérium államtitkára Bogarzson. Illés Boglárka a 19. Kultúrtáj megnyitóján azt mondta, a rendezvény legfontosabb célja hagyományaink ápolása. A hétvégi eseményen bemutatják a magyarság és keleti rokonnépeink kulturális örökségét, beleértve a lovas nomád életmódot, a harcművészeteket, a népzenét és a néptáncot. Jelenleg 21 és 30 fok közötti a hőmérséklet.